Tehát épp a János Zsigmond Unitárius Kollégiumtól jövök. Most érkeztek meg a magyarországiak a 15. jogai morteljesítménytúrának a résztvevői Magyarországról. 16-an érkeztek, a tavalyhoz képest kicsit kevesebben érkeztek, mert az ottani balagások miatt kevesebben tudtak eljönni. Ugyanakkor Nyíregyházáról is, meg az ország többi részéről is érkeznek résztvevők, akik később érkeznek be, tehát épp egy kis időt szakítottam, hogy be tudtam szaladni hozzátok, hogy utána szaladjak vissza, és ezt tudjam fogadni. A holnapi nap folyamán hány túra közül választhatnak a résztvevők? 4 túra volt meghirdetve, a jókai morteljesítmény túra teljes hossza 55 km, ez az egyik. A másik a 30A, amelyik Kolozsvártól a Tordai-hasadékon keresztül Szindig vezet, a második Szindtől tovább a 32 kilométeres egészen Torockóig, Várfalvát érintve, tehát Tordai-hasadék, Várfalva és a Székelykön keresztül be Torockóra, és a harmadik a gyengébbek vagy egyszerűbb emberek kedvéért a 10 kilométeres Várfalva-Torockó közötti útvonal a Székelykön keresztül. És lesz egy hosszabb is, egy 55 kilométeres is, nem? Igen, így kezdtem, hogy Kolozsvár-Torockó az 55 kilométeres, ez lesz a hosszú túra, de ez az 55 kilométerest már olyanoknak ajánlom, akik kipróbálták, nem egyszer Várfalván feladják egyesek, mert nem bírják tovább. Vajon milyen lesz az időjárás? Hát a tavalyhoz képest remélem sokkal jobb. A tavaly hullott a hó, egy kisebb nyári zápor az még jól is jön a tegnapi kánikulához képest, ami volt. Nemzetközi jókai teljesítménytúra, ugyanis jönnek magyarországiak is, sőt már itt vannak, ahogy mondtad, de lesznek németországi résztvevők is. Igen, értesüléseim szerint németországi résztvevők is vannak. Feltételezem, hogy részt fognak venni ők is, mivel nem egy túránkon már részt vettek, és szerették velünk, tehát kipróbálhatják ezt a jókai morteljesítménytúrának ezt a szakaszát is. Akik megérkeznek Torockóra, azokat mivel várják a szervezők? Tehát a szervezők a fontosabb ellenőrző pontokon, úgy Szinden, mint Várfalván, Zsíroskenyér, úgymond hagyományos étel, és Torockon pedig készülnek 250 literes üsttel, főzik a tordai ekések a bográsgulyást.